A japán turné szerintem elsősorban nem csak a technika csiszolásáról szólt, hanem a kollektív művészi identitásnak a formálásáról. Nagyon hosszasan próbáltunk, több hónapon át. Élesbe megtapasztalhatták, hogy milyen az, mikor beleteszi saját magát, a személyiségét, a saját energiáit, és közösen létrehozhatunk egy nagy egységet. Megszülethet az a fajta csoda a zene által, ami miatt a zenét isteni művészetnek hívjuk. Széchenyi István Egyetem zeneművész hallgatói 2024. decemberében Japánban jártak. Ez egy óriási mérföldkő a 9 karú Széchenyi István Egyetem életében. Nagyon nagy energiát fektetünk a gyakorlatorientált képzés kialakításába és megvalósításába. A koncertsorozat az Ave Maria elnevezést kapta, annak szezonális jellege miatt, tehát ez a karácsonyi időszakban történt ez a hosszú fellépés sorozat. Remek tanáraim voltak, és úgy gondolom, hogy ők segítettek azért a zenei fejlődésemben. Főleg úgy tanuljuk a metodikát, mint tantárgyat. Tehát nyilván azért más, mert itt kicsit ilyen életszagúbb az egész, hogy rögtön ők megmutatják, hogy hogyan kell, akkor rögtön áthelyezik a darabra, hogy akkor most melyik részt hogyan kéne. Metodikán pedig inkább az volt, hogy jó, akkor ezt most itt kell, amikor ez jön, akkor majd akkor ezt kell alkalmazni. Sanyi és Ádám köztudottan hatalmas tudású és iszonyatos virtuózitással rendelkező zenészek, és ezt nekünk ugye lekövetni, mint kamarazenekar, egy külön kihívás. Már magán a próbák alatt is, ahogy hozzánk álltak, amilyen személyre szóló figyelmet adtak szerintem egyesével mindannyiunknak, ezt megtapasztalni, ez jó volt. Tehát egy csoportmechanizmusban is látni, hogy mind tanár, mind oktatók hogy állnak a hallgatókhoz, hogy állnak hozzánk, ebből sokat tudtam építkezni. Ahogy a német mondja, nachklang, nachklingen lesz, hogy tovább szóljon, a hang ne álljon, és mindig igyekezzen egy cél felé. Nálunk zenészeknél az első és legfontosabb dolog, ami alapján kiválasztjuk, hogy hol akarunk tovább tanulni, az a tanár, akitől tanulhatunk. Nekem is az én főtanárom személye volt az, aki a legfontosabb tényező volt. De én egyáltalán egy pillanatig sem bántam meg, hogy ide jöttem, mert egyrészt a várost is nagyon megszerettem. Nekem nagyon inspiráló a magabiztosságuk, de nekem erre szükségem is van, úgyhogy én ebből próbálok átvenni azt, hogy tényleg úgy állok ott, hogy büszke vagyok arra, hogy itt vagyok. Nagyon különlegesnek tartom, hogy eljuthatok egyrészt Japánba, maga az ország is nagyon tetszik, illetve az, hogy már fiatalon is megtapasztalhatom, hogy milyen egy hosszabb turnéra elmenni külföldre, és nagyon örülök, hogy ezt a barátaimmal is megtehetem. Tanárok inkább tanítanak, és a Sanyék meg igazából a valódi életre próbálnak minket rávezetni. A zenében nagyon sok mindent kell egyszerre véghez vinnünk, és ők egyből maximális szintet várnak el, mert ők profi zenészek. Második, harmadik próbánál kezdtem el érezni azt, hogy a Sanyi meg az Ádám változtattak a technikájukon, és elkezdték hozzáadni azokat a darabokat. Technikai, zenei, mindenféle építőkockákat, amiből eljutottunk arra a szintre, ahol már most áll a darab, meg az egész műsor.
Győr az mindig a szülővárosom maradt, hiába élek Bécsben, ott alapítottam családot is, ott is tanítok, de Győr az mindig egy nagy szerelem, és ez egy különleges érzés. Azt is hozzá kell tennem, hogy a Győri Széchenyi Egyetem azt is támogatta, hogy már a nyári kurzusokra is ösztöndíjat adott az ifjú muzsikusoknak, és elkezdődhetett egy olyan fajta munka és összekovácsolódás köztünk, ami elengedhetetlen abban, hogy a közös muzsikálás is különlegessé váljon. Az első megmérettetés Bécsben volt a Haus der Industrie-ban. A hang kvalitására kell figyelni, és lehet nagyon hallása, ide jön a második hegedű, ide. Ez egy nagy gálakoncert volt, egy segélykoncert, és abban a megtiszteltetésben volt részünk, hogy mi léphettünk ott fel. Wir haben dieses Jahr das ausgesprochen besondere Glück gehabt. Ja, Adam Csándor und dem ganzen Kammerorchester grenzgeniale Musik zu haben. Ich war wirklich bewegt. Einzelne Stücke haben mich verzaubert. Es war wunderschön. Und wenn uns so viele mithelfen und wenn die Musik so wunderschön ist und die Leute wirklich begeistert, dann ist das natürlich ein ganz toller, besonderer Abend. A kihívás az mindig az, hogy nem lehet annyira bepróbálni valamit, hogy ez most azt mondjuk, jó, ezt bepróbáltuk, ez működőképes. Nem, az ember az mindig más érzelmi szinten van, más energiaszinten van, és ezért fontosak a bejátszó koncertek, hogy ezt megtapasztaljuk együtt, hogy kinek mi a feladata abban a pillanatban, mit kell magamból hozzáadni az egész egységhez, hogy a legjobb célt érjük el. Budapesten is adtunk egy koncertet, Pannonhalmán, a 800 éves bazilika jubileumja alkalmából. Nekem ami a legfontosabb, persze a zene mellett, a zenei részek mellett az, hogy most ez a kis zenekar egy érzésvilágban mozog. Itt mindenki ugyanolyan egyforma. Először ez érdekes volt, mert nem így volt a dolog. Mindenki azt gondolta, hogy órára jön, hogy ez is egy valamilyen óra, ami az iskolában van. De ez nem olyan óra, mert ez nem óra, hanem együtt zenélünk. Miért próbál az ember? Miért gyakorol? Persze, hogy nagyon sok a követelmény, hogy az, hogy tökéletesen tudják a szólamot, fölkészülve jöjjenek, időbe oda kell menni, meg legyenek a kották, fölkészülök pontosan a próbára, tudom az anyagot. Ez egy dolog. Csak az, hogy mi van a hangok mögött, az a lényeg. Amikor elkezdünk játszani, én ugyanúgy ott vagyok a színpadon, együtt vagyunk, és együtt csináljuk meg. Van az a mondás, hogy sírva vígad a magyar. És ez a két érzés az, aminek a zenébe ott kell lenni egyszerre. Ezt fogjuk bemutatni. Érjenek ide, ők tökéletes.
Ja, látod, mondtam neki, hogy ceruzát is adjanak. Thank you very much, Larsen, for support our orchestra. The sound is so rich and so beautiful. It helps a lot. Thank you. Itt vagyunk a reptéren, megérkeztünk. Mentor, az a felelősség és az a tudat, hogy formálom, hozzáadok valamit az életükhöz, hiszen tapasztalatból tudom, hogy nekem is ennyi idős koromban egy ilyen turné, ez felejthetetlen élmény, és annyira formálta nekem az identitásomat, a kifejezést, a betekintést a japán hagyományokba, a kultúrába. És a zene és a kultúra ez esetben összefonódott, hiszen egy akkora komplex élményt adott számunkra is, és a diákoknak is, hogy ez egy életre meghatározó élmény. Salamanca Hallba tartunk. Biztos lesznek eleinte kis akadályok, de szerintem megoldjuk. Fergeteges volt, hát nem tudom, ilyen 8-10 éves gyerekek lehetnek, de felnőtt korú szinten tisztán tempóba énekelnek, úgyhogy nagyon tehetségesek. Hát a színpad nem könnyíti meg a dolgunkat, eléggé süket kés és nagyon meleg van, úgyhogy majd meglátjuk, hogy mi sül ki ebből. Hallgatóinkat színpadi és zenekari zenésznek képezzük. Ugyanakkor, amikor 3000 ember előtt szükséges fellépni egy 14 fős vonalzenekarnak 2 világhírű művész vezetésével, az a legnagyobb próbatétel egy fiatal művész számára. Igen hálásak vagyunk, ehhez persze szükséges a kar által nyújtott igen magas színvonalú képzés. Itt szeretném Hontvári dékán úr munkáját elismerni, illetve a Győr-Moson-Sopron megyei kereskedelmi és iparkamara közvetítését, Périntér Péntek Imre úr munkáját. Igen büszkék vagyunk, és bízunk abban, hogy ez a fajta mester-tanítvány viszony, ez gyakorlatilag képviseli azt, amit az egyetemünk minden oktatási tevékenységében reprezentál. Most itt vagyunk Tokióban, tegnap este érkeztünk, és most megyünk a koncerthelyszínre, ahol 2 koncert lesz, a Tokyo Opera City Hallba.
ez sikerült a legjobban. Valószínűleg amiatt is, mert ez a terem azt hiszem egyébként a legnagyobb egész Japánban, ahol játszunk, és én személy szerint azt gondolom, hogy itt a legkellemesebb zenélni. Az én tempomba gyere, ne a tiédbe. Ahogy én átveszed, abba folytasd. Szétment, ugye? Vagy nem hallottad te se senki? Hallottátok? Az a lényeg, hogy most már egybe kell játszani. Azt kellene már tudni ennyi koncert után, meg a próbák után, hogy melyik szólam a fontos. Így nyílik ki a terem. Ezért a hang az így bum, és egybe szól, egybe megy szét. Itt meg valahogy kimegy szét először, és utána keveredik össze, és azért visszhangzik. Legfontosabb volt a diákok számára, amit hozzá tudtam én tenni a zenélésükhöz, hogy a pillanat a lényeg, mert hiába vagyunk 100%-ba felkészülve, ami nincs is, de ha mondjuk 99%-ra, az még nem biztos, hogy úgy is fog sikerülni, vagy az ember hozzá tudja adni ezt a pluszt. Nyilván nem volt borítékolható előre az, hogy minden jól fog sikerülni, nagy sikerünk lesz, de sikerült, mert az alázatos munka, a gyakorlás, a jó instrukciók úgy összehozta a csapatot, hogy az első koncert után rögtön 2 ráadást adtunk. Éreztem az energiákat, hogy együtt vagyunk, hogy örülünk, hogy zenélünk. Nem az volt, mint tegnap, amikor egy kicsit fagyottabb volt a hangulat. Én úgy gondolom, hogy ez a mai, ez nagyon jó volt. A szabadidőnkben voltunk Oszakában. Megnéztük a várkastélyt, és körülötte egy ilyen kis japán kertet. Tokióban is volt egy szabadnapunk. Eddig ugye inkább csak betontengert láttunk, de most betekintést nyerhettünk az ilyen ősi japán feelingbe is. Ez ilyen szárított tintahal. Amúgy nem olyan rossz ízű, mint amennyire rossz szagú. Egyszer elég van, nem tudod, milyen íze van? Lehet 100 jenért kívánságot kisorsolni, kihúzni. Kapunk vagy egy jó szerencsét hozó ilyen lapkát, vagy egy rossz szerencsét hozó lapkát, és én mindkétszer rossz szerencsét hozó lapkát hoztam. Az írás szerint ide kell felrakni a rossz szerencsét, hogy ne kövessen minket. Japánban az éjszakák egy ilyen nagyvárosban nagyon izgalmasak tudnak lenni. Alkalmazkodnunk kellett nem csak a színpadon, hanem a mindennapokban is, úgyhogy ez egy ilyen összekovácsoló dolog volt. A Jávorkai testvérektől elsősorban azt tanultuk, hogy milyen, amikor rögtön meg kell oldani egy problémát, hiszen a színpadon sok váratlan esemény is történhet, és nyilván történt is velünk, és ezeket egyből valahogy meg kell tudnunk oldani, és ebben nagyot fejlődtünk, hogy hallgassuk a többieket, hallgassuk egymást, és igazodjunk, mindig alkalmazkodjunk egymáshoz. Teljesen más megvilágítást kaptunk, hogy hogyan
hogyan állhatunk még hozzá a klasszikus zenéhez, és hogyan építhessük be ezt a látásmódot az előző tudásunkba. Megtapasztalt azt, hogy a pillanat milyen fontos, és ha ott kínálsz 2-3 ezer ember előtt, ezt lelkileg meztelen vagy, őszintén kell hozzáadnod mindent, amit van a zenéhez. És ezáltal tudod az embereket megnyitni, a lelküket megérinteni. Így jön létre az az interakció, amit csodának nevezünk.